Kezd érni. Szabad földön vagyok. Szőlőm. Visnyevécki nemesítése. Gyönyörű, szép színű, sárga. És olyan kívánatos, és olyan jó nagy fürt. Végül is ugyanolyan érzékeny a betegségekre, mint a másik. Most nincs semmi bája, mert le volt permetezve időben ezt a szép melegben nincs neki semmi bája. Egy kicsit látom itt, kicsit fonnyad kis szem, de amúgy jól tartja magát. És akkor tesóm kóstolta, és szeretne elmondani a véleményét, hogy ő mit érzi. Tessék. Оля. Говори. Хрустящий вкус, мясистый, мускат, чувствуется мускат, обалденный. Azt mondja, hogy ropogos, húsos, és azért tetszett neki, mert amikor ette egyáltalán nem érezte a bőrét, minden lehető, és finom muskotája van neki, és azt mondja, hogy mi is az a baldienni? Jó a magyarul. Tehát tökéletes, imádni való, nagyon ízlik neki. Árnyékban még nem annyira érett, hát ez olyan például jól meg van terhelve. Terhelés bírja, és bírna jobban, ha esők lennének persze, de gyönyörű szép, úgyhogy kicsit később érik még, de most már vannak fürtök, amik nagyon élvezhetőek, úgyhogy nagyon finom. Aki finom muskotát szereti, ajánlani csak tudok, mert szép szőlő. Az, hogy igen, nagyon tömör-tömörre fürt, hát, aki nagyon rájár kiskertben, persze kiskertben lehet játszani vele, hogy kicsipegeti olóval a szemeket, de amúgy nagy baj. Nem tapasztalható végül is. Vagyok. Nagyjából ilyen szemekből áll. Vannak nagyobb, kisebbek, de ilyen méretű körülbelül nálunk most. 6,83 grammos. Csodálatos színe van neki, nagyon szép. Na, kocsánya legyütt, fürt. Azt mondja ott 22 centi. 22 centis fürt. De azt megmondom, hogy széles is. Úgy is lehet. Kb. 17-18 centi széles így a fürt. Úgyhogy nagyon szép olyan kis gombóc fürt. Gyönyörű szép. Vagyok. Nagyon élvezetes a testvérem szerint is, úgyhogy igazat adok neki. Na, itt is micsoda terhelés vagyok. Gyönyörű szép a mesebeli. Hogy mennyit tud bírni, és olyan szép, még egyenletes fürtök, hogy mint olyan gyönyörű.